Század! Igazodj! Tombi zászlós, ellenőriz az igazodást. Szakaszparancsnokok. Hátra, arc! Takarás! Szakaszparancsnokok. Hátra, arc! Század! Vigyázz! Század! Figyelj! Kedves szülők, hozzátartozók, Balasagyarmat határőr városközönsége. Ifjú határőreink ünnepélyes katonai eskütétele következik. Néhány dologról szeretném tájékoztatni a tisztelt szülőket és hozzátartozókat. A katonai eskü befejezése után a teljes újonc állományunk hétfőn 21 óráig szabadságra távozik. Néhányan a sorokban nem láthatók, ezek kisebb betegség miatt a katonai eskü ezen ünnepélyes részén nem vesznek részt, de hazamennek. A másik, amikor a század bevonul a katonai eskü után a laktanyába, át fog öltözni kimenőruhába, megkérem önöket, hogy a Balasi Bálint gimnázium utcájába várják. Oda lesz kivezetve a század, és ott lesz elengedve a szülőkhöz. Kérem, ne a laktanya kapuba gyülekezzenek, ne ott várakozzanak, hiszen a közlekedést akadályozzák. Következő. A katonai eskü befejező része a díszmenet, amivel a század tiszteleg igazgatóságunk csapatzászlójának, elöljáróinknak és a megjelent hozzátartozóknak, Balasagyarmat közönségének. A katonai esküre, illetve a díszmenet végrehajtására a tőlem balra levő utcába kerül sor, de a század visszajön. Éppen ezért kérem önöket, hogy ne jöjjenek a század után, hanem itt ezen a részen, ahol most tartózkodnak, az út mellett helyezkedjenek el. A másik ilyen bejelenteni valóm, hogy a katonai eskü szövegének előmondását Szabó Zoltán határőr fogja végrehajtani. Köszönöm a figyelmüket! Megkérem még a közönséget arra is, hogy azokat az utakot, ahol az elöljáró, illetve a század mozog, hagyják szabadon. Század! Vigyázz! Fogadás jobbról! Tiszte! Megy!
Jó napot, tatárőrök! Erőt, egészséget! Század! Vigyázz! Fogadás jobbról, zászlónak. Tiszte, meg! Zászlókíséret középre. Század! Vigyázz! Század! Pihenj! Hölgyeim és uraim, kedves szülők, hozzátartozók, esküdtévő határőreink! Tisztelettel köszöntöm Önöket az ünnepélyes katonai eskütétel alkalmából. Köszöntöm az eskütételt megtisztelő és körünkben megjelent Kiss Tibor alezredes urat, a Nógrád megyei Honvédelmi Bizottság titkárát, Tőzsés Zsolt urat, a Balassagyarmat város alpolgármesterét, Bányai Tibor alezredes urat, a Rétsági gépesített lövészbandár parancsnokát, a Balassagyarmati városi rendőrkapitányság képviseletében és az egyház képviseletében megjelent tisztelt vendégeinket. Ezennel a katonai esküt megnyitom. Század! Vigyázz! Szabó határőr! Lépjen ki! Értettem! Század! Fogadás középről! Tisztelt! Meg! Esküdtevő! Eskü! Höz! Esküt kezd meg!
katonája leszek. A Magyar Köztársaság érdekeit, állampolgárainak jogait és szabadságát, bátran, a törvények betartásával, életem árán is, megvédem. Esküt tettek. Század. Vigyázz! Lépjen be! Értettem? Század. Bien! Tisztelt vendégeink, kedves szülők és hozzátartozók, hölgyeim, uraim, esküdtett ifjú határőrök. A határőrség vezetése és a Balassagyarmati Határőri Igazgatóság személyi állománya nevében tisztelettel köszöntöm Önöket, a hozzátartozók és érdeklődők népes seregét, meghívott vendégeinket, legifjabb határőröket. Fiatal határőrök! A bevonulásuk óta eltelt időszak alatt ízelítőt kaptak a katonai élet szépségéből, de nehézségéből is. Eddig példamutatóan teljesítették feladatukat. A haza védelme a Magyar Köztársaság minden állampolgárának kötelessége, remélem azonban, hogy az országunk határának őrizete, függetlenségünk, szuverenitásunk egyik bizonyítéka, mindenképpen kellő biztosítékot ad arra, hogy ennek a megtisztelő feladatnak eleget tudnak tenni. Úgy érzem, ifjú kollégáim, nem csak kötelesség, a szó szigorú fogalmát érzékelik, hanem átérzik, hogy a haza, a szülőföld megvédése egy nemes, szent feladat. A katonai esküben vállalt fogadalom a férfikor egyik legmagasztosabb és legszebb kötelességvállalása, melynek teljesítése nagy odaadást, áldozatvállalást és nem utolsó sorban szilárd elkötelezettséget kíván a haza iránt. Évezredes történelmünk hőseinek sora lehet példája a mai katonafiataloknak, de nem csak a nemzet történelmének nagyjai, az ő példájuk kell, hogy neveljenek bennünket hazaszeretetre, hazafiságra, hanem azoké a névtelen millióké is, akik viharos történelmük során életüket áldozták a szabadságért, a nemzet függetlenségéért, az ország felemelkedéséért és fennmaradásáért. Országunk határának őrizete, védelme, a határozati rendszer kiépítője László királyunk volt. Ebben a hónapban, június 27-én lesz a határőrség napja is, Szent László napján, mely a határőrség védőszentje. Kedves vendégeink! A határőrség tevékenysége, szolgálati rendszere az elmúlt időszakban gyökeres változáson ment keresztül. A nemzetközi események viharos változásai következtében a határhelyzet számottevően bonyolultabbá vált. Az elmúlt időszak alatt a Balassagyarmati Határőri Igazgatóság egész személyállománya példamutatóan helytált bátorságról, férfiasságról, hazaszeretetről, és erről konkrét tanúbizonyságot tett. A szolgálati feladatának végrehajtása során saját határszakaszunkon, mely Cerettől a Dunáig tart, valamint minden olyan határszakaszon, ahol az ország érdeke, biztonsága ezt megkövetelte. A megnövekedett feladatok mellett tovább folytatódik a határőrség átszervezése. A hivatásos határőrzetre történő átállás.
Mindemellett továbbra is szükség van a sorállomány, ezen belül is az itt felsorakozott és most esküdtett határőrök áldozatos munkájára. Az egyre szűkösebb gazdasági körülmények ellenére arra törekszünk, hogy lehetőségeink függvényében javítsuk katonáink életkörülményeit, a szolgálatellátás, elhelyezés, szabadidő kulturált eltöltésének feltételeit. Hivatásos állományunk mindent elkövet annak érdekében, hogy katonáink minél jobb körülmények között teljesítsék állampolgári kötelezettségeiket. Kedves szülők! Tudjuk, hogy a katonai szolgálat nem csak a fiataloknak, hanem önöknek, hozzátartozóknak is gondokat, nehézségeket okozott és okozhat. Ígérjük, hogy ez alatt az 1 év alatt gondoskodunk fiaikról, arra törekszünk, hogy edzett férfivá formáljuk őket. Nagy teher, de a világ legboldogítóbb dolga a gyerek felnevelése, tanítása, tanítatása. Engedjék meg, hogy ebből a teherből egy kis részt mi is átvállalhassunk. Azt azonban kérjük, hogy ne szakadjunk el egymástól, működjünk együtt, hogy minél gyümölcsözőbb legyen közös tevékenységünk. Esküdtett határőrök! Önök ma itt a csapatzászló előtt tettek fogadalmat a haza szolgálatára. Soha ne feledjék, bármilyen beosztásba szolgálnak is, a Magyar Köztársaság, a magyar nemzet érdekeit védik, azt képviselik, mint határőrök, határvadászok. Legyenek méltóak a megtisztelő feladatra, és szolgálják hazánkat úgy, ahogyan ma esküjükben megfogadták. Elvárjuk önöktől, hogy kiemelkedő szinten hajtsák végre feladataikat, mely szakmai tudást, magasfokú önfegyelmet, helytállást, áldozatvállalást, alapos törvényismeretet és törvénytiszteletet igényel. A kiképzési feladatok és határőrszolgálatok eredményes teljesítéséhez kívánok önöknek sok sikert, erőt, egészséget. Hajrá! Század! Vigyázz! Fogadás középről! Tisztelet! Század! Vigyázz! 10 menet! Oszlop a határvadász szakaszra, irány jobbra! Lépés! Indulj!